Tehát sziasztok! Dani vagyok. Ezen a videón fogjuk megtanítani a flashmobot a Dani esküvőjére. Az előző már láthattátok, hogy néz ki kész állapotában, itt egy kicsit lassabban mutatjuk be, hogy meg is tudjátok tanulni. És az alapszituáció az lesz, hogy egyszer csak az esküvő közben valaki meghal, legalábbis úgy csinál, mintha meghalna igazából, és akkor oda gyűlnek a kis lelkes jelentkezők, ez meg lesz adva, hogy kik lesznek azok, mondjuk 8-an, és megpróbálják őt újraéleszteni, és ebből indul el aztán a tánc. És lesznek olyan részek, azokat meg mindig mondjuk, hogy melyik résznél jönnek be emberek, és ez majd meg lesz határozva, hogy kik fognak bejönni, de aztán ők is velünk táncolnak, és egyre nagyobb tömegben leszünk. És a végén meg már mindenki táncolni fog, aki ezt megtanulta. Tehát az elején összeesik valaki, jelen esetben Fülöp. Meghal szegény, és oda mennek 8-an, és elkezdik ezt a pumpáló mozdulatot, mint a újraélesztésnél. És akkor úgy van, hogy a zenében lesz 3 sziréna hang, és a 3 sziréna hang után kezdik el ezt a pumpálást, addig csak nézelődnek, hogy jaj, mi történt idefelé. És utána pumpálnak, 8-at pumpálnak, és utána elindulnak körbe. Mutatjuk, hogy mi az a pumpálás. Ez valami ilyesmi. Ebből lesz 8 darab, aztán körbe megyünk, és körbe lesz 4. Ilyenkor még nem baj, hogyha nem annyira egyszerre csináljuk, mert a zenében van egy olyan rész, amikor elkezdenek énekelni, és csak az a fontos, hogy annál a résznél fölfelé pumpáljon már mindenki. Akkor csináljuk onnan, hogy az elején 4-et pumpálunk, aztán. Szóval pumpál, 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 és akkor körbeindulunk jobb lábbal először, jobb bal, és utána fölfelé jobbra. Jobbra, balra, le jobbra, le balra, utána ugyanez lesz, ugyanez a mozdulat, csak így kavarunk a kezünkkel közben. Még jobbra föl, balra föl, jobbra le, és balra le. És ez lesz körbe, és utána meg már nem körbe megyünk, hanem elkezdünk így ugrálni, és mindenki, ezzel ez 8 ütem lesz, fölveszi azt a helyét, ahol táncolni fog igazából végig. És ez egy olyan rész, aminél bejönnek a többiek is. Nem tudom, hogy mennyire mondjuk, hogyha hát így a 10-20 azért biztos bejönnek ennél a résznél, és a többi részt pedig már együtt csináljuk velük. És akkor ezt most próbáljuk meg zenére, lássátok, hogy is néz ki, lehet? Itt van a 3 sziréna hang, ez az első. Ilyenkor nézelődünk, hogy mi van, történik, nagyon meg vagyunk kiedzve, a Daniék meg aztán pláne. És innen most már jön a zene. Következő blokk következik. Fülöp közben fölébred, és ő is velünk táncolja tovább az egészet. És a többi rész most a Kati mutatja. Na szóval ezután ilyen ablaktörlőszerű mozdulat jön, ami ilyen. És eközben jobbra-balra lépegetünk, úgyhogy amikor jobbra megyünk, akkor a bal lábbal hátul csinálunk egy lepattintást, és aztán amikor balra, akkor meg jobb lábbal. És ebből felé mutatjuk az Eszterrel, bocsánat. Csak azért, mert hogy nektek pont olyan irányba kell csinálni, hogy mit csináljuk, mert a videón fordítva látszik. Igen, szóval, ja, és ebből 4 darab lesz, szóval 1 és 2 és 3 és 4, 5 és 6 és 7 és 8. Ezután meg kilépünk terpezbe, és pingvin mozdulatot csinálunk, és aztán tapsolás, ami 4 számolás alatt megyünk át, és aztán tapsolás, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. És amiközben ezt csináljuk, közben újból bejön egy csapatember, amit a Pani megmutatott, hogy jön be. Ez a csodálatos mozdulattal. Egy ilyen pingvin. 4, 5, 6, 7, 8. És akkor folyamatosan jönnek be oldalról. Igen, így most újban már nagyon sokan vagyunk. És ezután, amikor megvolt ez a pingvin mozdulat, ezután jön olyan, hogy jobb kezünket feltesszük, bal kezünket, 2 egyszerre, még egyszer, és utána megtekerjük a kezünket, és közben a lábunkkal mellé zárunk. Szóval jobb, bal,
együtt, együtt, teker, teker. Jobb, bal, együtt, együtt, teker, teker. És ebből is így 2 lesz, mint ahogy mutatom. És most... Ja, és utána jön a... Igen, utána jön ilyen lassú rész a zenében, akkor jobbra csinálunk egy ilyen nagy körkört, aztán balra csinálunk egy nagy körkört, aztán egy derékszögben előrehajolunk, és így mindenki balra-jobbra átdől. És ez majd zenére. Igen. Igen. Lehet? Aha. Nem csináljuk még nem láttad. De látod? Jó. Igen, és ezután zeneváltás jön, amint az Eszter bemutat, hogy mit kell csinálni. Ezután zeneváltás jön, ilyenkor már mindenki bejön. Egy ilyen diszkósabb zene jön. Először a fiúk jönnek be, az összes fiú, addig a lányok improvizálnak valami mozdulatot, viszálják a feneküket, például egy helyben állnak, és csak várják a fiúkat, hogy mind bejöjjenek. Majd elkezd, és ez 16 ütemig, utána, mikor bejönnek a fiúk kezdenek el pózolni, mindenféle pózon, és közben a lányok mennek, mindenki a helyére vonul, és ez is 16 számolás erejéig, és mikor mindenki megérkezett, úgy van, hogy 5, 6, 7, és a 16. számoláson mindenki lecsapja magát. Fontos, mert csak akkor néz ki, hogy tényleg mindenki. Igen, mindenki egyszerre, szóval majd mondunk, hogy 5, 6, 7, lecsap. És mindenki egyszerre csap le. Szóval, igen. Utána lent vagyunk. Följövünk jobb kézzel, hogy 1, 2, 3, 4, dupla jobban, majd 5, 6, 7, 8, dupla ballal. Utána egy guggolás. Utána föl. Megállunk egy halánterpezbe, jobb láb elől, utána 2-t húz, 1, 2, és ezt megismételjük, megint guggolás, le, jobb láb elől, halánterpezbe, bal kéz elől, és 1, 2, utána van egy húzás jobbra, a jobb kezünket így meghúzzuk, bal magunk mellett nyújtva, másik oldal 2, és 3, és harmadik végénél ugrálunk így egy kicsit ez a menő mozdulattal, és utána megint jön egy zeneváltás. Tehát eddig zenére. Szóval jönnek be a fiúk, a lányok egy helyben állnak, és visszálják magukat, hogy nem tudom. Mindenki a lányok vagyunk. Most a lányok közül kell menni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, guggol, 1, 2, 3, és le, 1, 2, 3, és jobbra húz, 1, 2, 3, ugrik. Jó? Na, hát igazából ez volt a legnehezebb rész, után már csak könnyű fog következni, ha ezt megtanultátok, akkor már mindent tudtok. Ezután egy nagyon lassú zene jön, erre csellózott a Daniu, és itt úgy lesz, hogy ilyen kesztyűk lesznek rajtunk, ami a táncos videón rajtunk is van, és ez elvileg UV-fényben lesz, és akkor fognak világítani, és akkor nagyon jól fog kinézni, de lehet, hogy nem fog világítani, és nem lesz UV-fényben, de akkor is jó lesz. Itt azokat a mozdulatokat fogjuk csinálni, hogy 8 ütem alatt így átgördülünk egy nagy karkörrel jobbra, és aztán megint nagy karkörrel vissza balra, ez 8 ütem, utána egyik irányba integetünk, vagy lendítjük a tollunkat, aztán másik irányba is lendítjük vissza, és utána egy ilyen össznépi hullámzást tervezünk, és akkor egy kicsit így tömörül az egész tömeg, majd lehajolunk, és a szélén alatt elkezd feljönni, és akkor mindenki követi olyan, mint a foci meccseken, csak hogy az UV-fényben nagyon jól fog kinézni.
Ebből nem tudjuk, hogy mennyi lesz. Most a zenébe 2 fér bele, de lehet, hogy csinálunk egy másik vágást, és akkor több lesz. Az a lényeg, hogy amikor vége van a zenének, akkor mindenki megfordul, és háttal beáll. Kb. Előrefelé vagytok. Mindjárt. Akkor ezt csináljuk meg zenére. Mehet. Másik irány. És ez jobbra. Vissza. Balra. Vissza. Szömörülünk, szömörülünk, szömörülünk. Szömörülünk. És hullám. Igen, és erre már meg is fordulunk. Csináljunk egy másik zenevágást, amit Kati mond. Igen. Akkor igen. Ja, igen. Itt most háttal leszünk, szóval így lennénk, de most ez így egyszerű. Amikor elkezdődik a zene, akkor csak a 2 vállunkat húzogatjuk, ritmusra, és 8-szor. 8 ütem alatt. 8 ütem alatt húzogatjuk a vállunkat, és aztán kihajolunk, úgyhogy hátra nézünk, és a 2 kezünket pedig kitesszük oldalra, aztán vissza, és aztán újból, ilyenkor másik irányba dőlünk ki, és ugyanígy hátra nézünk. Igen, ez után, ezek után feltesszük a kezünket, és ilyen repülős mozdulattal fordulunk egy fele. Balra. Balra, igen, úgyhogy szembe legyünk a közönséggel, szóval most csak felet kell fordulni, és utána meg másik irányba fordulunk, és akkor viszont már egyet fordulunk, úgyhogy szembe legyünk az eddig irányjal. Jó, akkor úgyhogy balra kezdjük. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ezután elfordulunk először jobbra, teljes terjedelmünkkel, és igen, és fentről lefele kezdve 4 ilyen kézkinyújtást csinálunk, és aztán megfordulunk, és akkor meg másik irányba csináljuk ezt. És ezek után bemutatunk egyet, mert ezután innen folytatjuk a következő mozdulatot. És azt még ne felejtsétek el, hogy ennél a láb is így dobhat, vagy így Igen. pöcköl egyet, így a kézzel együtt. Szóval zenére. All day, all night, all day, all night, all day, all night, all day, all night, what? Ezután mutatja az Eszter, hogy milyen. Ezután azt imitáljuk, hogy egy kocsiban ülünk, mint ennek a következő zenébe a klipjében is. Fogjuk a kormányt, élvezzük a zenét, és csináljuk ezt a fejünkkel, vagy aki ahogy tudja. És igen, élvezzük, ez van egy olyan 8 ütemen keresztül. Szerintem 16. Vagy 16 ütemen keresztül, csak rázzuk a fejünket, bólogatunk, aki ahogy tud, az mindenhol vicces lesz. És megvolt a 16 ütem, és újabb zeneváltás jön, szóval ez egy ilyen nagyon rövid rész. Utána, jó, akkor ezt majd csináljuk zenére. All night, what? És itt jön egy újabb rész, ami úgy van, hogy kinyújtjuk a kezünket, és ez a nagyon ismert mutogatás körbe, közben csípőn a kéz, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8-ra van egy taps. Tehát jobb kézzel mutatunk, 5, 6, 7, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, taps. Ja? És utána jobb kezünkkel, mint hogyha valamit pantomimeskednénk, 1, 2, és keretbe hozd be, és 4. Tehát még egyszer a pantomimeskedéssel jobb kézzel 1, 2, 3, és 4. Hát igen, ezt inkább duplán kéne számolni. És utána van, ja igen, kavarás, olyas, mint az elején, először balra dőlünk, 1, 2, 3, 4, nem, ja, csak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
utána pedig egy ilyen kis kirúgás vagy kinyújtózás, először balra 1, 2, H és 4, és előről ugyanez a mutogatás csípőnek 7, 1, 2, H, 4, 5, 6, 7, tart, pantomin 1, 2, 4, 5, 6, nagyon jó a számolás, de értitek, és utána jön a kavarás, először balra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kicsit így be lehet fordítani a lábunkat, ahogy esik, utána a nyújtózkodás ismét balra, és 1, 2, 3, 4, és ez már teljesen a vége, és ezután jön egy ugrás, bárki ahogy akar, és vége, és ahogy vége van, mindenki megy úgy, mintha mi se történt volna, és azt most megmutatjuk zenére is. És nem történt semmi, még tovább a dolgozra, és ennyi. És itt vége van. Igen.